Következő műsorunk 18 éven aluliak számára is ajánlott. Most tulajdonképpen mi a probléma? Az, hogy igenis egy csoportba tartoztok a pedofilokkal. Erre a kommentre például lehet valami értelmes választ adni? Azon kívül, hogy megdobom kenyérrel az illetőt? Ez a videó internetes tartalmakhoz fűzött kommentek szöveghű felhasználásával készült. A hozzászólásokat azonban már mi helyeztük egy meghatározott sorrendbe. Aki azt állítja, hogy a homoszexualitás és a pedofilia ugyanaz, az valószínűleg ezt tapasztalta a katolikus templomban. A legnagyobb tiszteletem azoké, akik felvállalják a másságukat. De jó lenne, ha mindenki észrevenné magáról, hogy más, mint a többiek. Ha egy kicsit belegondolsz, a homoszexualitás természet és vallás ellenes. Most már kéne egy törvény ellenetek. Én nagyon sokáig voltam homofób. Hoztam a posztkádári stílust, amibe belenőttem. Aztán, amikor jobban megismertem néhány homoszexuális embert, na akkor győzött bennem a humanizmus. Egyszerűen megérti az ember, hogy egy ilyen közegben, amiben élünk, milyen teher lehet így élni. Fizeted buzik, fel vagytok használva, és most báboznak veletek. Sosem lesztek egyenrangúak. Nem lehet egy azonos nemű pár egyenrangú egy heteroszexuális párral, mivel nem képes a faj fenntartásra. És ezt lehet ragozni jobbról-balról. Ez sima tény. Ha tetszik, ha nem. Te csak azért szeretkezel, hogy fenntartsad a fajt. Szegény. Sajnállak. Csak egyszer állnál a heteroszexuális családok mellé. Hol írta, hogy ellenük van? Mi a búbánatért nem lehet egyszerűen természetesnek felfogni, hogy valaki ilyen, a másik meg amolyan? Miért lenne nekem attól rosszabb, hogy valaki a saját neméhez vonzódik, valaki meg nem? Buzi. A csapból is meleg víz folyik. Arról beszélek, hogy a szőke hajút sem cseszteted a haja miatt. Buzi. Én jelenleg heteró életet élek. Férjem van, mert ő lett az életem. Kaptam egy csodálatos kisfiút úgy, hogy majdnem meddőnek nyilvánítottak. Ezek mellett biszexuális vagyok. Ha valami történne a férjemmel, és ezek után beleszeretek egy nőbe, akkor a 18 év alatti biológiai fiamtól eltiltanak? Fel kellene már végre ébredni, mielőtt minket is teljesen meghűítenek, mint a nyugat-európaiakat. Azt se felejtsük el, hogy rengeteg férfinek semmi problémája nincsen például a leszbikus pornóval, de ha két nő szeretne örökbe fogadni és felnevelni egy gyereket szeretetben, az már undorító és rossz példa. Kedves aberált barátom, beteg vagy, ha azt gondolod, hogy az a normális, ha az undorító perverziót elfogadtatjuk és megismertetjük a gyermekeinkkel. Buzi leszel, ha sok ilyen meleges filmet nézel. Aki azt hiszi, hogy meleggé lehet tenni valakit azzal, ha lát egy meleg felvonulást vagy egy meleg szereplőt egy filmben, tényleg olyan biztos a saját heteroszexualitásában? Nem döntés kérdése a melegség. Nem mi választjuk. Tehát mindegy, hogy mit néz az ember. A meleg ellenesség viszont döntés kérdése. Mindenhonnan ömlik az LMBTQ propaganda. Megállt kell végre parancsolni ennek az őrületnek. Brüsszel is azt akarja, hogy mindenki buzi legyen a földön. És cigány. Mondjuk a kettő ugyanaz. Bakker! Megnéztem a meleg propagandát, és rögtön buzi lettem. Hallod, nagyon veszélyes. De ki fogunk halni, ha-hú? Vedd már észre, azért terjesztik ezt az egészet. Annyira ki fogunk halni, hogy 2050-re csak 10 milliárdan leszünk. Tényleg szomorú. És ha olyan filmet nézek, amiben jó csajok vannak, akkor én is jó csaj leszek.
Nem is rossz. A lányomba egy olyan fiú szerelmes, akit egy leszbikus pár nevel csecsemőkora óta, vagyis akinek két anyukája van. Itt a romlott, hanyatló nyugaton a gyerekek nem a szüleiktől tanulják, hogy merre felé vonzódjanak. Buzi! Nem attól lesz valaki meleg, hogy hall a melegekről. Ők csak az elfogadásukat próbálják kiharcolni, ami mellesleg a normális, gazdag, fejlett országokban már rég megvan. Próbálják fejleszteni ezt az elbaszott társadalmat, ami itt van. Meg ez a hülye mesekönyv, bazd meg! Amúgy ez is egyfajta zaklatás, hogy ilyen mesekönyvekkel traktálják a gyerekeket, hogy két királyfi seggbe dugja egymást. Miért kell lekorlátozni ezt a szexre? Mintha a homofóboknak csak az létezne. Miért hiszik azt, hogy a melegeket csak a szex érdekli? Itt érzésekről is szó van, basszus. Ugyanannyira és ugyanúgy, mint a heteróknál. És ne feledjük, hogy ezt heteróként mondom. Megszólalt a főbuzi. Csak szólok, hogy a homoszexualitás jelen van körülbelül az emberiség kezdete óta. Nem lehet, hogy ez a természet része. Volt, van és lesz, attól függetlenül, hogy tetszik-e vagy sem. Ez a most kijött törvény egy híg fas. Betiltani őket azonnal? Torz barmok. Tiltsák be az alkoholt, mert rengeteg balesetet és konfliktust okoz. De elsősorban tiltsák be az anyatejet. A bűnelkövetők 99%-a azzal kezdte. Szigorúan a gyermekek védelmében. Elég árulkodó, hogy két ember szerelmét torzulásnak hívod. Az egyetlen dolog, amire nem képes az ilyen vonzalom, az valóban a gyereknemzés. De a férfinő párok se utódnemzés céljából szexelnek elsősorban, hanem mert mindenkiben van egy erős igény az intimitásra. Tehát egy azonos nemű pár pont akkora érték, mint egy férfinő pár. Tényleg ezen kéne problémázni? Mellesleg a meddő emberekbe is jól belerúgva. Össze vagyok zavarodva. Most akkor baj a föld melegedése, vagy ne? Hát nem a buzikkal fogjuk visszafoglalni Erdélyt. A zsidók 33 éve ütköző zónának szaporítják a buzikat meg a leszbiket. A leszbi lányokkal az a baj, hogy tök cukik meg minden, csak esélyem nincs náluk férfiként. Olyan jó lett volna, ha a teremtő Éva helyett Bélát teremti meg. Ketten Ádámmal milyen jól ellettek volna a paradicsomba, és én most nem aggódnék a nyugdíj miatt. Az a baj, hogy az EU a szivárványosokat és a letérdelősöket támogatja. Bármilyen módon, de végre kell hajtani a kisebbségek drasztikus visszaszorítását. Végre ma kijött ez a törvény. Jobb, mint a semmi. Kicsit legalább ledönti a homokvárakat. Eddig 30 évvel voltunk lemaradva Ausztriától. Mától 50. Én sem értek egyet ezzel az új törvénnyel, de hogy a fél internet tele van melegekkel, az se normális. Egy heteró sem reklámozza magát. Tényleg nem? Pedig évezredek óta vannak szerelemről szóló művészeti alkotások. Jaj, hagyjál már ezzel az okos tojás dumával, te köcsög! Buzi! Én azt gondolom, hogy sem embernek, sem államnak nincs joga megfosztani egy másik embert a boldogságától. Attól a boldogságtól, aminek elérésével senkit nem akar és nem is fog bántani. 70 évesen még agyon is lőném őket. Mit érdekelne akkor már, hogy ami még hátra van, azt börtönbe töltöm. Ha nem kapnék nyugdíjat, akkor legalább a megélhetésem is megoldódna. Börtönben napi 3 étkezést biztosítanak. Éhen biztos nem halnék. Elszomorít ez a komment szekció. Most kajakra? Nem érdemes szembeszállni a homofób érzületekkel. Minden lepereg.
akkor is meg kell szólalni. Egyetlen ember is jobbá teheti a világot. Meg kell tanulni, igenis visszavágni, mert különben deportálnak, haláltáborba küldenek minket is, mint ahogy az elődeik ezt már megtették. Azért ez túlzás. Túlzás? Az első zsidó törvénynél is volt, aki úgy gondolta, hogy túlzás aggódni. Hát most aláírták az első meleg törvényt. Nekem az a véleményem, hogy a homokosok veszélyes betegek, akiknek börtönkórházba volna a helyük. Neked meg az a véleményed, hogy csinálják a buzik a fasságaikat szabadon. Mi a rákért nem fogadod el más véleményét, ha már ekkora libernyák vagy? Azért nem fogadom el, mert a homofóbia nem vélemény, hanem az ismeretlentől való félelem és az ebből fakadó gyűlölködés érzése. Nem az ellenvéleménnyel van bajom, hanem a tájékozatlansággal és a gyűlölettel. Most kajakra? Hát bravó, Langyikám! Mindenki szélsőséges nektek, aki nem azt mondja, amit ti. Na szerintem ez az igazi szélsőség. Jó kérdés, amit felvetsz. Lehet-e szélsőség az elfogadásból és a szeretetből? Ha igen, akkor bár ilyen lenne minden szélsőség. A szeretet szélsősége még sosem robbantott ki háborút, sosem torkollott agresszióba, ellentétben az anti-elfogadás és a kirekesztés szélsőségével. Ugyanis azoktól hangos az egész világtörténelem. A félelem mindig brutalitáshoz vezet. Megengedték nekik az Andrássy úton a Pride-ot, most már az egész ország kell nekik. Miért van az, hogy mindig azok a leghangosabb homofóbok, akik legbelül érzik vagy sejtik, hogy tonképp ők a saját nemükhöz vonzódnak? Csak nem merik ezt bevallani még maguknak se. Mert rettegnek a kirekesztő környezettől. Így van. A kompenzálás pszichológiájáról nyilván mindenki hallott. Igazából tökre helyes, hogy a legagresszívebb buzizók nagy többsége valószínűleg látens homoszexuális. Ami egyáltalán nem baj. A baj az, hogy ezt ilyen módon takargatják. Egy gestapó mintájú szervezet kéne. Akkor rend lenne. Szavazzunk. Szerintetek ki lesz a következő megbélyegzett csoport? Zsidók már voltak. Cigányok már voltak. Migránsok már voltak. A kommentelők. Adjatok nekünk ti is ötleteket, és írjátok meg kommentben, mi másban, hogy milyen témák netes hozzászólásaiból készítsünk legközelebb hasonló összeállítást. Ezeket a tippeket előre is köszönjük, és gondoljatok arra, hogy minden egyes feliratkozás egy hatalmas öröm számunkra. Üdv, Svung, Bécsi Magyar Színkör!